Megvan a célod. Kiválasztottad. Lejátszottad a filmet a fejedben ezerszer, ahogy az előző részben megbeszéltük. Látod magad Párizsban, látod magad az új autóban, de aztán kinyitod a szemed, és a valóság pontosan ugyanolyan, mint volt. Semmi nem változott. És ilyenkor jön a kétségbeesés. Azt kérdezed, mit csinálok rosszul? Miért nem működik nálam? Helen rájött valamire, amit a titokkönyvek gyakran elfelejtenek megemlíteni. Ő nem csak reménykedett. Ő tudott valamit az emberi elméről, amit ma már a kvantumfizika is kezd igazolni. Van egy óriási különbség aközött, hogy szeretnél valamit, remélsz valamit, vagy elvárod azt. Helen azt tanította, a reménykedés a hiányállapota. Amikor azt mondod, remélem megnyerem, vagy remélem összejön a pénz, azzal azt üzened az univerzumnak, nincs meg nekem, félek, hogy nem is lesz meg. A félelem pedig blokkolja az energiát. Gondolj bele, amikor rendelsz egy pizzát, vagy vásárolsz valamit az interneten, mit érzel, miután megnyomtad a megrendelés gombot? Elkezdesz aggódni? Hívogatod az éttermet 2 percenként sírva, hogy ugye biztosan kihozzák? Nem. Leülsz a kanapéra, bekapcsolod a tévét, és tudod, hogy a pizza úton van. Nem reméled, elvárod. Ez a nyugodt bizonyosság állapota. Ez az a frekvencia, ahol a csodák történnek. De hogyan lehet ezt elérni, amikor a bankszámlád nullán van, vagy az esélyeid 1 az 1 millióhoz? Helen megmutatta. Nem elméletben, hanem a valaha volt legmerészebb húzásával. Utazzunk vissza 1964-be. A helyszín a New York-i világkiállítás. A Formica nevű cég épített egy futurisztikus álomházat, tele a legmodernebb bútorokkal, gépekkel, mindennel, amiről egy akkori háziasszony csak álmodhatott. Meghirdettek egy sorsolást. A fődíj, ez a komplett ház, felépítve a nyertes saját telkén, bárhol az USA-ban. Több mint 1,5 millió ember dobta be a nevét. Az esély matematikai értelemben gyakorlatilag nulla. Helen mégis eldöntötte, hogy ez a ház kell neki. Nem egy másik, ez. Minden nap látta magát, ahogy főz a konyhában, ahogy kinéz a teraszablakon. Hetekkel a sorsolás előtt odament a férjéhez, Pethez, és így szólt. Pet, drágám, ideje dobozokat szerezni. Költözünk. Pet, aki egy 2 lábon járó realista volt, majdnem elejtette az újságját. Miről beszélsz, Helen? Hova költöznénk? A házba, amit a Formica cégtől nyerünk. Helen, ne legyél nevetséges. 1,5 millió ember játszik, semmi garancia nincs rá. És figyelj, mit válaszolt Helen? Az esély azoknak való, akik nem tudják, mit akarnak. Én nem esélyt kérek, én a házat kérem. És Helen elkezdett csomagolni. Nem viccelek, konkrétan leszedte a függönyöket. Becsomagolta a porcelánokat, felcímkézte a dobozokat. A gyerekei kérdezték, anya, tényleg nyertünk? Ő pedig azt mondta, még nem telefonáltak, de a ház a miénk, csak idő kérdése. Képzeld el ezt a szituációt. Ott élsz egy házban tele dobozokkal, mindenki rajtad nevet, a sorsolás napja pedig egyre közeledik. Ez a totális hit, ez az elvárás. Úgy cselekedett, mintha az eredmény már garantált lenne. Nem hagyott B-tervet. Érted már a különbséget a remény és az elvárás között? Eljött a sorsolás napja. A telefon nem csörgött. Eltelt egy nap. Semmi. A férje Pet már kezdte kicsomagolni a kávéfőzőt, és próbálta vigasztalni Helent. Nézd, drágám, szép álom volt, de térjünk vissza a valóságba. Helen azonban nem tört meg. Azt mondta, nem, a késés nem elutasítás. És igaza volt. Pár nappal később megcsörrent a telefon. A szervezők voltak. Kiderült, hogy azért késtek, mert a hatalmas mennyiségű szelvény feldolgozása tovább tartott. A vonal végén a férfi közölte. Mrs. Hetzel, örömmel értesítem, hogy ön nyerte meg a fődíjat. Tudod, mit válaszolt Helen? Nem sikoltozott, nem ájult el. Csak ennyit mondott nyugodtan. Tudom, már mindent összepakoltunk. Mikor hozzák a terveket? A begyűjtés nem csak annyit jelent, hogy átveszed a díjat. Azt jelenti, hogy készen állsz a fogadására. Helen fizikailag és lelkileg is készen állt. Ha nem csomagolt volna, azzal azt üzente volna az univerzumnak, nem hiszem el igazán. A begyűjtéshez tartozik még egy fontos dolog, a megérzések. Helen mindig azt mondta, ha megrendelted a dolgot, figyelj a jelekre. Ha hirtelen eszedbe jut, hogy vegyél egy sorsjegyet, vedd meg.
Ha eszedbe jut, hogy felhívj valakit, hívd fel. A begyűjtés aktív cselekvés. Meg kell tenned a földi lépéseket ahhoz, hogy a csoda megérkezzen. Mersz csomagolni, mielőtt meg lenne az új lakás? Válasz ki egy apró dolgot a céloddal kapcsolatban, amit ma megtehetsz, és ami azt bizonyítja, hogy tudod, hogy érkezik. Tegyél egy fizikai lépést. Vedd meg az útikönyvet. Tisztítsd ki a helyet a polcon. Írd meg a köszönőbeszédedet. Ha tetszett ez a videó, és készen állsz a csodákra, nyomj egy lájkot, és írd meg kommentben, már csomagolok. Hadd lássa az univerzum, hogy nem viccelsz. De ezzel még nincs vége. A következő videóban folytatjuk Helen Hetzel konkrét tippjeivel és trükkjeivel. Sziasztok!